A dukai borászat már 8 éve mintegy 50 karácsonyi csomaggal lepi meg elsősorban a több gyermekes családokat. A borászat tulajdonosának egy nagyon tiszteletre méltó meggyőződése, hitvallása, hogy a mi közösségünk Magyar Kanizsa jövőjét a fiatalok tudják biztosítani. És jövőre is, meg a továbbiakban is folytatódni fog ez a nagyszerű akció. Összesen 1000 euró értékben 50 csomagot, tehát a könnyű matematika, 20, körülbelül 20 eurós csomagokról van szó. És nem csak az ilyenkor karácsonykor szokásos édesség található meg ezekben az ajándékcsomagokban, hanem higiéniai eszközök, illetve élelmiszer is, ami egy nagy családnak szükséges a mindennapi élethez. A járványhelyzet miatt szerény keretek között az óvintézkedéseket betartva egyesével vették át a csomagokat a családtagok. Tetszik meg, nagyon örülök neki. Máshol csomagot kaptatok? Nem. Majd otthon karácsonyra esetleg. Nagyon örülök a csomagnak, és nagyon tetszik, és örülök, hogy a nagycsaládosok ugye kapnak így ilyen ajándékokat. A csomagokat Kávai Szabolcs történelem tanár osztotta szét, ezzel téve szebbé a magyar kanizsai családok karácsonyát.